hogyha szeretném pontosan elmondani, hogy mit is jelent médiumnak lenni, akkor elolvasnám Atya üzenetét. Tudnotok kell, hogy a lélek nélküli világ tudatszintjén addig van értelme a kapcsolatok fenntartásának, lásd tanítók, tanítványok kapcsolatai, amíg elfogadják azt a tudást, amit által az emberek tudnak fejlődni, tudnak az útjukon haladni. Tudnak azzá válni, ami valóságérzésüket egy magasabb szintre emeli. A tanításnak viszont akkor van értelme, ha az ember elfogadja azt a tudást, amely tiszta forrásból ered. A tisztább forrásból akkor ered a tanítás. Ha a fizikai valóság törvényei szerint a valóság tartalma elfogadott, tehát különböző oktatási intézményekben, gyógymódok, akupresszúra, stb. Tanítását hivatalos oktatásban veszi át az ember, amit csak azok tudnak felelősséggel nyilván átadni, akik megfelelő végzettséggel rendelkeznek. 2. Van egy olyan tudás, amit úgy hívnak, hogy egyetemes tudás. Annak valóságtartalma csak akkor tud tiszta forrásból származni, ha a tudás onnan származik, ahonnan az ember leszületett. A földre leszületett emberek sok tudatmezőből érkeztek a létezésnek arra a szintjére, ahol most vagytok, ahol minden teremtménynek megadatik a fejlődés lehetősége. Azok a teremtmények, akik arra hivatottak, hogy tanítsák az egyetemes törvényeket, azok megkapták a leszületésük előtt a megbízást. A megbízást a szellemvilág törvényei szerint attól kapja meg a teremtmény, aki megteremtette őt. Azok, akiket a szellemvilág törvényei megbíztak, úgy hívják, hogy médium. Azok a teremtmények lehetnek médiumok, akik elsőszülöttek, erről sokat beszélünk, de készíthetünk is majd erről egy videóanyagot. Egységszülöttként születtek le, egységtudattal, ők a fény küldöttei. Van 2, a második csoport, a másodszülöttként születettek le, sötétség urának megbízásából jöttek ide, egységtudat nélkül. Lásd már a korábban tanultakat. Azok a médiumok, akik egységtudattal születtek le, ők a fény és a sötétség törvényeit is hivatottak átadni. Tehát egy olyan médium, mint én is vagyok, a fény küldötte vagyok, át tudom adni az embereknek nem csak a fény, hanem a sötétség törvényeit, hiszen az élet értelme, hogy mindkét törvényt megértsük. Erről szól a 2 könyvem. Tehát ezért én, mint médium, mindkét idővonal törvényét le kellett, hogy írjam. Abból egyébként, akik konkrétan csak küldetéssel jöttek a Földre, de nem választották ezt a bolygót otthonukon, még azok is tanulhatnak belőle, hogy hogyan lehetne a karmájukat letenni, hogyha innen elmennek, egy magasabb tudatszintre kerüljenek. Mert az ember felelőssége az, ha tudatosan éli az életét, hogyha innen elmegy, hova kerül. Azt üzeni a mennyei anya, mennyei atya, ti néktek, hogy az egységtudat ereje akkor tud létérzéssé válni, amikor az ember érzelmei az igazságban találják meg a megoldás lehetőségét, amely csak akkor nem okoz fizikai szenvedést a testeteknek, ha a jén szervek receptorai többé nem termelnek kémiai anyagokat. A jén szervek receptorai a lélek igazságérzetének a receptorai. A lélek igazságérzete akkor is az igazságot érzi, ha az ember érzelmeit a lélek nélküli világ törvényei irányítják. A lélek igazsága a fizikai testet éltető erő, a nő és a férfi eredet egységének szentsége. A 2 polaritás öröktől fogva létező teremtő ereje, amely valóra váltja az élet értelmét. Amikor is az ember
az érzelmeivel nem a lélek nélküli világot szolgálja már, amikor elengedi a sajnálatot, a megfelelési kényszert, a bánatot, a félelmet és az indulatot és a dühöt, az uralkodási vágyot, tehát az ötelem tanát, akkor a fizikai testének én-szervei már nem termelnek több kémiai anyagot. A lélek igazsága az élet értelme, amely az univerzum törvényei szerint a létezésnek azon szintje, ahol a két polaritás egységben él. A két polaritás egysége az Anya Isten és az Atya Isten szentségéből ered, amely akkor válik a létezés minden szintjén valósággá, ha a mindhárom tudatszintet irányító tudat elfogadja az egyetemes tudat, tehát a szellemi tudat, a tudatos tudat, a lélek tudatossága és a tudatos elme, a fizikai test tudata is elfogadja a szabad akarat által képviselt egység törvényét. Akkor ér véget a szellem fejlődésének útja, ha a tudat mindhárom szinten elfogadja az igazság egység törvényét, amikor az ember Isten emberré válik, amikor az ember azt teszi, ami megbetegíti a fizikai testét, amíg az érzelmeiért nem vállal felelősséget, addig nem tud meggyógyulni. A központi naphoz kapcsolt bolygó, ahova most megyünk, már az egység tudatos megélésének a bolygója. Amen. Ez az út.